Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit, aki újra a BGL, vagyis a Brexit grófságok lordjai ezen adását nézi. Ez a 9. rész most. Hát megint este van, igen, február 1-je van, kedd. Most egy csomót fogok beszélni, remélem nem bánjátok. Viszonylag csomót, szóval elmondom, mi történt. Szóval történtek. Igen, megint este van. Ezt azért mondom, mert így gondolhatjátok, hogy valami történt. És jól gondoljátok. Sajnos szombaton most nem meccs maradt el, most én nem tudtam elmenni. Az ugyanis elég beteg lettem szerdán. Nagyon beteg lettem, és nem tudtam elmenni a meccsre sajnos. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy már elmegyek Hampton and Richmond Boroughba, ahol megnézem a csapatot. De hát természetesen ott is történt valami. Megállok, így talán könnyebb elmondani. Szóval az történt, hogy megpróbáltam, majdnem 3 órával korábban elindultam a Hampton and Richmond pályájára, de egy megállóval az átszálló előtt sajnos tűzriadó volt az egyik állomáson, és így nem tudtam metrót váltani. Úgyhogy az a helyzet, hogy nem tudtam eljutni a pályára. Busszal túl hosszú idő lett volna, taxival is elég sok, tehát hogy így semmi értelmét nem láttam oda elmenni. Úgyhogy ezért megint vésztervként, itt már egyszer voltam vésztervként, csak aztán ugye elmaradt a meccs. Itt vagyok Harrowban, Észak-Nyugat-Londonban, a Harrow Borough és a már ismert Hayes and Yeading United meccsén. A múlt hét végén mind a két csapat gólgazdag meccset játszott. A Harrow itt nyert 6-3-ra a Truro ellen, akit láttatok Hendonban, tudtok még követni. A Hayes and Yeading pedig 8-1-re verte, most nem is emlékszem, hogy ki, de majd kiírom mindjárt ide. Szóval őket. És ja, hát számítok ma is gólgazdag meccsre, illetve számíthatnék, nem tudom milyen lesz. Jó idő van, itt Londonban ma 13-14 fok volt. Most fúj a szél, de jó idő, és nem esik az eső. Beszéltem az egyik otthoni barátommal, aki Gödöllőn tartózkodott, és ő mondta, hogy ott pedig szállingózott ma a hó, úgyhogy elég nagy különbség. Na jó van, hát lássuk, mit látunk Harrowban. A lámpák már égnek. Na hát, itt sem menne nehezebb a bejutás, mint eddig bárhol máshol. Még szerencsé, hogy vettem ki pénzt, mert csak KP-val lehetett belépni. Nem volt kártyás fizetés, az azért meglepő. Itt sétálok a palával lefedett gyönyörű hosszantoldali álló lelátó alatt, előtt. Ki vannak a csapatok, a vendégek is, akiket már láttunk, ők elég jók, ők a másodikok, a hazaiak csak a 12-ek, de hát, mint mondtam, elég gólgazdag meccs is lehet ebből. Megszereztem a programfüzetecskét is, ami két meccsre szól, kicsit fura, de igaz. Az előző, a hétvégi Truro City, és a mostani Hayes and Yeading is benne van, szóval igen, kiírtam a fejére, megvakultam. Na mindegy, lássuk, mi van itt körbe még. Nem tennék sok pénzt most sem a hazaiakra, mivel főleg, hogy itt vagyok, meg hogy hát jó, nem szoktak akkor nyerni sajnos. De a vendégek egyébként sokkal jobbak. Hát mondjuk ez nem derült ki a Hayes-i videómból, amikor ott voltam. De nem mentek rosszul, csak nem jött nekik az eredmény. Nem rossz a pálya, nem műfű van. Itt is elég szép a fű egyébként. Sajnos sok nézőre nem számítok a hétköznap miatt, de szerintem vendégszurkolók azért jönnek, meg hazai is ki lesznek már egy páran. Meglátjuk. Megnézem gyorsan a főlelátót. Ez de fura. A főlelátó mögött, kintről, előről
ide lehet bejönni, így lehet bejönni a parkolóba, ezt nézzétek. És ott jön egy autó, igen. Itt meg itt a pálya, meg a lelátó. Ez új, de szerintem megyeiben nem szokatlan. Nem mondtam még. Itt vagyunk, ez a pálya, ez a ground, ez az Earthmead Stadium. Ez olyan 3000 férőhelyes, és itt előttem van a 300 férőhelyes ülőhely, fedett. Ide most fölnézünk, és megnézzük, hogy néz ki a pálya. Még egy pozitívum, nincs zene. Jaj, levettem. Nincs rossz idő, ahogy mondtam. Többen kérdeztétek, hogy hol van Szabi. Hát azt kell, hogy mondjam, Szabi egy kis Szabit vett ki. Szóval éppen más el van tájolva, ha értitek, mire gondolok. Ha nem, akkor majd megértitek. Ugyanis Tájföldön nyaral. Ja, jön vissza, jön be majd a videóba, még nem jövő héten, majd talán azután, reméljük. Nem mondom meg, hova megyek, majd ott találkozunk. De hogy mindenkit megnyugtassak, Judit is vissza fog még térni. Előbb vagy utóbb, pár hét ő is jelentkezik. Sajnos a klubház, meg a büfé, vagy nem sajnos, ott van, és az újra ki kell menni a pályáról, tehát ez egy kicsit furcsa ez is. Van ott ugyan egy másik büfé, de ott se sálat, semmi ilyesmit nem lehet kapni, csak online sajnos. Úgyhogy az most, az a gyűjteményem most nem gyarapszik. Kipróbálnám én a stadionkaját is, de ettem otthon, mert azt hittem hosszabb útra megyek, és azt gondoltam, hogy eszek akkor egy kis magam sütött almáspitét, zárójel bezár, hogy majd ha odaérek, addigra már éhes leszek ugye Hamptonba. De hát ugye megváltozott a terv, még fél útig se jutottam, visszafordultam, és egyből ide jöttem, úgyhogy nem vagyok annyira éhes, sajnos ez most kimarad. A szurkolók jönnek azért befele, lassan, de biztosan. Itt meg egy labda, lassan, de biztosan, úgyhogy remélem, hogy olyan 100 fölött leszünk. Az már nekem jó lenne. Másik meccsre befizetett jegyáron már az ugye elment, azt nem lehet visszatéríteni. Tehát annyi baj legyen. Azt mondom, ami non-league foci meccsre megy, és egy klubra költött, az mind jó helyen van. Közben megjött az, amit hiányoltam, de már nincs csak a meccsig. 25 perc. Melyik az a szó, amit keresek? Jönnek. Hazaiak pirosban, vendégek fehérben kezdődik. Csak sikerült belesétálni többeknek. Ahogy gondoltam, sok vendégszurkoló is érkezett. Elég jól vagyunk, elég jó létszámban vagyunk. Nem tudom, bemondják a fél időben, hogy mennyien, de majd utána nézek és kiírom, hogy szoktam, tudjátok. Egy ismerős zászló néhány héttel ezelőttről.
Tíz perc van a fél időig. Behúzottam az árnyékba, egy kis ápolás van. Szerintem tudom, hol töltöm már a második félidőt. Ott a hosszanti oldalon. Kilépek innen a nyugdíjas klubból, ahol az idősebben urak ülnek. Úgyhogy átmegyek a túloldalra, ott néha felhangzik ének, ugyanúgy, ahogy a vendégektől is, ami tök jó. Úgyhogy ez meglepetés és ez tök jó számomra, én nagyon szeretem ezt, ezért jövök. Úgyhogy meglátjuk, mit tartogat a második félidő. Egyelőre 0-0, még van 10 perc ugyan, de egy jó pár helyzet volt mindkét oldalon, úgyhogy elég kiegyenlített a játék. Lehet, hogy ez így marad, de azért remélem, hogy látunk gólt is. Hogy átjussak a túloldalra, át kell mennem azért a vendégeken, tehát mi már spanok vagyunk, vagy nem, de az biztos. Actually took it for last game. Yeah, they really buy into him. Hát eljött a félidő is, 0-0. Nem olyan rossz. Rosszabbra számítottam. Énekelnek néha a vendégek, egyszer-egyszer elkezdenek, lehetett hallani, nem mindig tudom elkapni. Meg a hazaiak is, azt egy kicsit kevesebbszer csinálják, de nincs ezzel baj. Meglátjuk, mit tartogat a második félidő, addig iszom egy teát, melegszem, mert most már napközben ugye jó idő volt, de most már az eléggé lehűlt az idő. Láttam egy zászlót azért itt, és ezt azért megmutatom most nektek gyorsan. Kicsit svájcinak tűnik, nem? De. Jöjjön a második félidő, most már erről az oldalról. A vendégszurkolók szokás szerint onnan áthúztak oda. When the ball moves against us, it's out for the field. Come on, Dave! Go on, do it! Mire elkezdenek fölvenni, hogy énekelnek, vagy valami, addig pont elhallgatnak. Nem baj? Keeper makes the first pass. Give it to him! You could have given it to him! Give it to him! Well done! Oh, Johnny! Go on! Ezt nem lehet mondani semmiképp, hogy nem hajtanak a csapatok, mert elég kemény meccs folyik a pályán most, kemény küzdelem.
Úgyhogy, ja, le a kalappal. We forgot we were here. That's it, one. Come on then. Go, keep moving them. Move them around. Hirtelen a semmiből elkezdett szakadni az eső. Amilyen gyorsan jött az eső, olyan gyorsan el is ment. Csak a gólok nem jönnek egyelőre. Van még egy jó 10-12 perc talán. Meglátjuk. Make a commitment. See you, Josh. Yeah. Láttátok, mi történt? Vendégvezetés. Nem fűzök már kommentált ehhez. Szegény hazaiak, akárhova megyek, nem jön össze nekik. Come on, Ace. Go on. Work it Super Haze. That's tényleg Super Haze and yeah, ding. 5 perc hosszabbítás, 5 perc hosszabbítás, lehet még bármi. Elosontam közben a hosszú oldalról ide a kapu mögé, ahol a vendégszurkolók vannak. Hát ha elkapunk még a végéről egy kis hangulatot. Mondtam, ide csak gól kellett. Ice and
can see you sneaking out! We can see you sneaking out! Kb. Az utolsó perc a meccsen, és egy nagyon veszélyes helyről jön Szabi a hazaiaknak, úgyhogy vagy 11-es? Hát, ezt mindjárt megmutatom, mindjárt megnézzük. A szabadrúgás lesz, az nem 10, de így is veszélyes, nagyon veszélyes. Hát ez ennyi volt. Harrowborough 0 és Hayes Redding 1. Újabb vendéggyőzelem. Megint nem hoztam szerencsét a hazaiaknak. Ezt inkább nem mondom el többet, de sajnos tényleg így volt. Na, akkor elkezdek hazafele osonni. Először ugye ki a pályáról. Mindjárt rögzek is, csak megvárom, amíg befejezzük az ünneplést. Akkor megpróbálok összegezni itt, mielőtt kimennék a sötétbe, inkább maradok itt a világosban. Szóval, hát ugye megint pót meccsre érkeztem, ahogy múltkor Hayes Reddingbe is. Csak most fordított volt a leosztás, most ők mint vendégek nyertek a hazaiak ellen. Igazából nem mondom azt, hogy én most hazai szurkolóként jöttem ide. Próbáltam semleges lenni, de akkor sem nyertek a hazaiak, tehát ez tény. Ja, tényleg nem mondom többet, bocsi, ezt tényleg most már szétpörgettem. Első fél időben azért több helyzet volt, másodikban egy kicsit leült. Első fél időben a hazaiak beénekeltek, nem tudom mennyire lehetett hallani, lehet, hogy annyira nem, meg a vendégek is. A gól után, az a maradék 5-6 perc, az viszont tényleg olyan volt, ami egy ilyen non-league foci meccshez illik, tehát hogy az igen. Arra azt mondom, hogy szurkolás volt itt izgalom, volt minden. Ó, kapcsolják itt is a lámpát. Mégiscsak sötétben maradok. Na jó, nem? Végezetül csak annyit mondanék el, hogy ahhoz képest, hogy nem erre váltam, nem erre számítottam, ahhoz képest jól éreztem magam. Buktam azt a pár fontot, amit mondtam, de hát most igazából nem érdekes, mert ez teljesen megfelelt az elvárásaimnak ez a meccs. Úgyhogy soha rosszabbat. Szóval elindulok haza. Ennyi voltam mára. Lehet, hogy egy kicsit szűkösebb volt, de remélem az ez is tetszett. Következő rész a jubileumi 10. adás lesz. Szóval meglátjuk, hogy milyen csemegénk van arra. Meglátjuk, hogy mi lesz akkor. Szóval köszönöm, hogy ennyien követtek most már nézzétek a videókat, lájkoljátok és megosztjátok. Tartsátok meg ezt a jó szokást, kérlek titeket. Találkozunk a következő alkalommal. Vigyázzatok magatoknak. Sziasztok! Köszi!